Hé, tesó! Ott van csajos, csak menj és beszélj vele. Amúgy is azt mondtad, hogy tetszik neked a Sophie. Pssz, pssz. Befognád a pofádat, kérlek. Ha valaki elmondja neked, hogy belezúgott egy lányba, jobb, ha megtartod magadnak azt a szart, te kis majom. Is there any question? Mintha egy iskolai fellángolás nem lenne már így is eléggé fájdalmas. Még egy kis fájdalmat szórj még rá azzal, hogy kellemetlenné teszed a helyzetet. Az iskolai szerelem vagy a legszebb dolog ezen a bolygón, vagy a legszörnyűbb, legdurvább, legborzalmasabb, legbrutálisabb, legvisszataszítóbb, legkimerítőbb dolog, amit valaha is átéltél. Képzeld el, hogy minden egyes nap látod azt a lányt, aki tetszik neked. Talán az osztályban, vagy talán a folyosón, és talán látni fogod, hogy más pasikkal beszélget. Ember, ez a szar úgy feldühít minden egyes alkalommal. Miért beszélsz ezekkel az emberekkel, bro? Beszélgess velem, bro! Velem kellene beszélgetned, bro! És igen, mindig könnyű azt mondani, hogy csak menj és beszélj vele, tesó, mint egy barátnő nélküli szemlélődő csicska. De ehhez a játékhoz hatalmas golyók kellenek, akkor a golyókra lesz szükséged, mint a UY Scotty. Az UY egy vörös szuperóriás csillag. Az egyik legnagyobb ismert csillagnak tartják, sugarát 909 napsugárra, 632 millió kilométer, 4,23 csillagászati egységre becsülik, így térfogata 750 milliószorosa a napénak. Lájkoljátok ezt a videót, vagy apukám meg fog engem fogdosni és utána be fog zárni a pincébe. Segítség! De miért van szükséged UY Scotty méretű golyókra? Nos, tudod, mi történik, ha visszautasítanak? Úgy fog terjedni, mint egy kibaszott futótűz. Minden egyes séta az iskola folyosóján úgy fog tűnni, mint egy szégyenmenet a trónok harcában. Mindenki rád fog nézni, és azt fogja mondani: ott van! Itt jön a dicsőséges picsahuszár! Megpróbál megközelíteni minket! Egyre közelebb van! A béna picsahuszár közeledik! Vagy ez fog történni, vagy ez az egész csak az én skizofréniám. Az egyik mondat, amit mindig hallani fogsz, az a mondat, a legrosszabb, amit mondhat, hogy nem. Abba hagyhatnánk a színészkedést, mintha ez nem lenne szívszorító. Hogy érted, hogy a legrosszabb, amit mondhat, hogy nem? Ez pontosan az a dolog, amit nem akarok hallani. Ezen kívül még csak nem is igaz ez az állítás. Dehogy is. Csak mese. A legrosszabb dolog, amit történhet, hogy belezúgsz egy lányba a suliban, és amikor épp elhívnád randizni, egy random 25 éves pali felszedi egy 3-as BMW-vel suli után. Tehát tényleg azt hiszed, hogy versenyezhetsz egy 25 évessel, aki legálisan vezet egy 3-as BMW-t? Broski, lehetsz olyan, mint Michael kibaszott Jordan a testnevelés órán, nem fogja érdekelni, bro, mert tudja, hogy iskola után a 3-as BMW ülésében fog ülni. Valószínűleg még fűthető ülések is. Baszki, még ha elrabolnák a csajt, és kiiktatnád az emberrablóját, és a lehető legdivatosabb módon megmentenéd az életét, akkor is inkább a 3-as BMW ülését fogja előnyben részesíteni. De ismétlem, soha nem fogod megtudni, ha soha nem kérdezed meg. Sajnálom, hogy tőlem kell megtudnod, de rendkívüli hírek következnek. Ha barátnőt akarsz, beszélgetned kell a nőkkel. Tudom, hogy őrültségnek hangzik, de ez az élet, ez már csak ilyen. Kérlek, ha szerelmes vagy az iskolában, ne tedd nyilvánvalóvá. Ne válj egy creepé, aki mindig bámulja őt az osztályban. Ezt nem így kell csinálni, király. A szemkontaktus itt-ott rendben van. Tudod, hogy teszteljük a víznek a mélységét, de a bámulás az kibaszottul nevetséges. Tartsd titokban. Az utolsó dolog, amit akarsz, hogy mindenki észrevegye, hogy halálszerelmes vagy. És ha ez megtörténik, bro, akkor foglalhatsz magadnak egy egyirányú jegyet az elefántcsontpartra, vagy Szomáliába, és kezdhetsz egy új életet ott. Menekülj a picsába, bro. Van még egy dolog, amit el kell mondanom neked. Ha van egy iskolai szerelmed, és nem tudsz sokat arról a lányról, kérdezd meg a barátaidat. Tudom, hogy nehéz felfedni a szerelmedet, de talán tudnak valamit róla. Talán az egész foci csapat átment már rajta. Nem lehet így megszégyeníteni a nőket. Fogd már be a pofádat! Mielőtt hagynám, hogy a tesóm beleszeressen a foci csapat spermavödrébe, előbb fogom összehozni egy hajléktalan fickóval, aki egy kis pénzért a legkeményebb táncot lenyomja neked. Mielőtt még elmesélném neked minden idők legrosszabb crush történetét, szeretném, ha dobnátok egy lájkot és egy kommentet. Mert kurva sok munka volt összevágni ezt a videót, és hogyha kifejeznéd a támogatásodat azzal, hogy lájkolod és kommenteled ezt a videót, én azért kibabaszottul hálás lennék. 2024 elején sikerült az előző szakításomat kieverni az egyik exemmel, és pont akkor tájt kezdtem el híressé válni a TikTok platformon. És ugye rengeteg ember bekövetett, köztük lányok is, gyönyörű szép profilképpel, de volt azonban egy bizonyos lány a posztok alatt, akiről azt gondoltam, hogy úristen, de gyönyörű.
Nagy barna szemek, barna haj, és egy kissé a megszállottja lettem. És úgy voltam vele, hogy jó, könyörgöm Istenem, kérlek, hagyd, hogy ő tegye meg az első lépést. Éppen most kezdek híressé válni. Nem akarok kétségbe esettnek tűnni. Kérlek Istenem, csak vezesd el az Instagramomra, és az utolsó pillanatban jött Isten, és klácsolt egyet, mint ahogy szokta, és tényleg elvezette a csajt az Instagramomra. Bekövetett, és aztán szarrá dobálta az 5 évvel ezelőtti képeimet kúró lájkokkal. Hát elkezdtünk beszélgetni, és nagyon hamar észrevettem, hogy valami nincs rendben. Képzeld el ezt! Az első 2 hét olyan volt, mint egy kibaszott tündérmese. Minden jó volt, minden csodás volt, de addigra már megtanultam, mit jelent az, hogy love bombing, és ha valaha azt látjátok, hogy valaki titeket szeretett bombázni kezd, akkor fussatok a picsába. És egyszer csak bám! Dűkezelési problémák, folyamatos gaslighting és manipuláció, és kiderült, hogy kurvákat futtat pénzért. Sőt, ő maga is egy escort volt, vagy legalábbis a saját elmondása szerint az volt, egy csomó pénzzel lehúzott, és a mai napig tartozik nekem. Kibaszottul nevetséges volt. Nagyon gyorsan elérte a lázálompontot. Azt gondoltam magam, hogy jó, mi a fasz, mi a picsáért ennyire megszállott velem kapcsolatban. Én nem vagyok egy szexi faszanova, főleg nem élőben. Kicsit dagi vagyok, a hajam úgy néz ki, mint a felgyújtották volna, és aztán rákulázott volna egy majom, izzadt tenyér, büdös száj, kicsi pöcs, tudjátok, Yellow King. Valami tuti nincs rendben. És ne felejtsd el, hogy itt még új vagyok a TikTokon, annyira nem vagyok híres, és nem ismerek annyi embert, miután elkezdtem barátokat szerezni a TikTokon, meg úgy az egész interneten, így megkérdeztem tőlük, így elkezdtem körbe kérdezgetni, hogy szerintetek ezzel a csajjal minden okés? Biztonságos egyáltalán vele ismerkedni? És a picsába is srácok, amit elkezdtek nekem mondogatni, az valami nevetséges volt. Nem akartam elhinni, nem akartam hinni a fülemnek. Csak az a tény, hogy halálra röhögték magukat, amikor elmondtam nekik, hogy ki az a lány, akivel ismerkedem, azt gondoltam, hogy jó, mi a fasz csináltam, valami nagy hibát követhettem el. Mégis mit tettem? Nagyjából arról van szó, hogy ez a lány nagyon gázos családból származik, és csak toxikus kapcsolatai voltak ez idáig, amiben verbálisan és fizikailag is előszeretettel bántalmazták egymást, emellett még drog és alkohol függő is volt, ám bár erről eleinte nem tudtam, később a saját szemeimmel is láthattam, valószínűleg orvosi segítségre van szüksége. És miután kijött a legutolsó toxikus kapcsolatából, az első srác, akire ráment, az én voltam. Én voltam a kibaszott áldozat. Még egy olyan pletykát is tudok a hugomtól, hogy ő és a húga egyébként kurvák, és meg is találtam őket a kurvák és tricik subredditen, meg amúgy mi itt mindannyian, mint kiderült utólag, egy általános iskolába jártunk, a Szent László általános iskolába. Minden alkalommal összerándult a gyomrom, akárhányszor találkoztunk. Tényleg elpazaroltam az életemből 3 teljes hónapot arra, hogy egy őrülttel ismerkedjek. Egy tönkrement családdal és drogfüggőséggel nem szabad játszadozni, és én ezt teljesen megértettem. De ez a lány egy kibaszott őrült picsa volt. Miután letiltottam kamufiókokról, nézegette a streameimet, írogatott, meg donételt és kémkedett utánam, meg ilyen lejárató kampányokat folytatott ellenem. Vágjátok, hogy így elindította a saját streamét egy ilyen kamufiókról, és így elkezdett rólam beszélni, meg közben szidott engem, meg mindenféle kamu fasságot kitalált. Bro, hagyd már engem békén, 1000-szer elmondtam már, felejts el, mint a gyerekkorodat. Írjatok lent egy kommentet, lájkoljátok a videót, én voltam az a királyotok, már ennyi volt. Peace!